Minden olyan politikát elítélünk, amely félelmet kelt az emberekben. Mióta az új baloldal úgy döntött, hogy kormányprogrammá emeli a félelmet. Oroszország egy atomhatalom, mondjuk egy atomháború, vagy ilyen szegényített urántartalmú fegyvereket visz egy nyugat-európai ország Ukrajnába, akkor én Csernobilra gondolok. És ha el tudja hitetni egy kormány, vagy egy ilyen harmadik világbeli erő az ellenfeléről, hogy valójában ezen a szinten kell félni az ellenzéktől, mert ez a fizikai biztonságot is veszélyezteti már, akkor jó eséllyel pályázhat arra, hogy mindenfajta kormányzati teljesítménytől függetlenül a rend iránti vágy miatt odafordulnak az emberek. Úgyhogy most brutálisan fog hangozni, amit mondok, de a béke reményének a neve Donald Trump. Akinek ereje van, az cselekszik, akinek nincs, az meg beszél. Tegnap én kötöttem az amerikai elnökkel egy pénzügyi védőpajzsról szóló megállapodást is. Mikor akarjuk, és olyan formában, amiben akarjuk. Is that right? No, I didn't promise him, but he certainly asked for it. Olyan, ami Magyarország számára, meg az USA-nak is egyszer elfogadható lett volna, nem állt rendelkezésre. Jön a húsvéti nagy takarítás. Átteleltek a poloskák. Bármi áron be kell gyűjteni a voksot, hazudozni kell az ellenfelet, ha nincs, akit gyűlölhetnék, akkor valakit gyűlöltessé kell tenni. Soros birodalom által megtestesített liberális élet és világszemlélet. Teremts fenyegetettségi helyzetet, ha már minden bizalmat elvesztettél. Ez is egy csomag. És akkor ezt jól ismerjük. Ezeket mind ismerjük. És A nagy méltóságú helytartó tanácsok azt szeretik, ha a nép egymást gyűlöli. Szomszéd a szomszédot, beteg az orvost, tanár a diákot, jobbmódú a szegényt, nyugdíjas az egyetemistát, mindenki mindenkit. Ez egy kártékony rovar, semmi más. Embernek nem tudnám nevezni. Nehogy elhiggye már valaki, 600 éve élünk együtt a cigányokkal, és mind a mai napig nem tudtuk őket integrálni, hogy beszéljünk világosan. Megvádolnak valakit valamivel, az azt jelenti, hogy ők éppen azon dolgoznak. Tehát ha megvádolnak azzal, hogy mi átjelentkeztettünk szadokat, akkor azt kell tudnunk, hogy most éppen ez történik, ezt csinálják. Amikor a Soros belefúj a sípjába, és ott meglendülnek a tollak, és nekiesnek egy politikusnak a lapokban, újságokban, internetes médiában, hát aki azt kibírja, az legény a gáton. Iktassuk ki a választási kampányokból a politikai reklámot, amely Magyarországon nem tájékoztatásként, hanem az emberek félrevezetéséül szolgáló manipulációs eszközként üzemel. Hát ugye most is több milliárd forintot fognak elkölteni csak azért, hogy manipulálják az embereket. Nem tájékoztassák, manipuláció. Egyszerű agymosás, amit célul tűztek ki, és a mi adóforintjainkból fogják ezt elvégezni.